Kedves gyerekek, köszöntelek titeket a magyar olvasás órán. Ugye a múlt órán már befejeztük a szülőföldünk, környezetünk című fejezetünket, lezártuk, és most megint visszatérünk a barátunk a természet című fejezetünkhöz, és a nyárral kapcsolatos olvasmányokat, verseket, meséket fogunk elolvasni. Ehhez mi sártok ki az olvasókönyvet az 50. A Hétszín Varázs olvasókönyvet az 50. oldalon. A Hétszín Varázs munkafüzetet pedig a 78-79. Oldalon. És ha elkészültetek, egy találós kérdéssel kezdeném az órát. Ki vagyok én? Sárga virág vagyok a zöld előréten, új tavasz koszorú fejed tetejében. Később leszek szözkorona, ejtő ernyő tolbóbita. A szél szárnyán szállok, könnyedén, szabadon. Ki vagyok én? A mese címéből is szerintem már rájöttetek, hogy ez nem más, mint a pitypang, ugye, ez a mezei virág, vadon élő virág, ugye, amiből koszorút is lehet készíteni, van, és amikor elvirágzik, ugye, akkor ilyen kis tolbóbitái szállnak a levegőben. Elkezdeném olvasni nektek, hogy elolvasnám a pitypang meséjét. Az írójával, vagy az írójáról néhány szót hagy mondjak nektek. Tompa Mihály, egy magyar költő, a 19. században élt, tehát ugye ez az 1800-as években, egészen pontosan 1817-től 1868-ig. Arany János és Petőfi Sándornak volt a kortársa. Arany Jánosnak nagyon-nagyon jó barátja is volt. Összejártak egymáshoz, sűrűn látogatták egymást. Ez a kis történet a Virágregék című kötetéből származik, amiben nagyrészt versek vannak. A Tompa Mihály nagyon szerette a virágokat, úgy is mondták, hogy a virág szerelmese volt, nagyon szerette a természetet. A virágokhoz való vonzódását egész költészetében megtaláljuk. A virágok szeretnek, élnek, örülnek, bánkódnak a képzeletében. Szeretett nagyon a kertjében a virágai között lenni, és nagyon sokszor keresett itt megnyugvást, illetve ihletet a költeményeihez. Ennyi Tompa Mihályról, és akkor most elolvasom nektek a mesét. Vegyetek kézbe egy ceruzát, és olvassátok velem együtt, kövessétek a szemetekkel. Ezt a rövidebb változatot fogom elolvasni. És milyen virágokkal találkozott a tündér, ezt kell majd aláhúzni, tehát a virágneveket az olvasmányban. A pitypang meséje. A virágok tündére egy napon meglátogatta alattvalóit, s megkérdezte, nincs-e panaszuk. A kényes kerti virágok sorban panaszkodni kezdtek. A rózsa irigyelte a viola édes fűszeres illatát. Azt kértek, hogy az emberek csak az ő illatában gyönyörködjenek. A tündér jó szívű volt, megsimogatta a csöndes violát, s megszitta a rózsát. A százszor szép töviseket szeretett volna, hogy ne tudják őt leszakítani. A lilium élesebb kardokat kért. Az estike pedig nem este, hanem reggelenként szeretett volna nyílni. A tündér zokon vette a sok panaszt, rossz kedvűen ment el.
útközben találkozott az út szélén virító Pittypanggal. Őt is megkérdezte, nincs-e panasza. A Pittypang nem kívánt semmit, de szomorúan felsóhajtott. Mégis elmondta a tündérnek nagy bánatát. Messzi földről érkezett ebbe az országba, és nem láthatja soha többé már régi hazáját. Szeretné, ha legalább a gyerekei eljuthatnának oda. Ehhez viszont szárnyakra lenne szüksége. Csodatévő tündér segített rajta. Úgy intézte, hogy a Pittypang fiai és lányai, vagyis a termésbóbiták szárnyakkal szülessenek. A szél felkapja őket, sülöpíti hegyen völgyön át. Így némelyiknek sikerülhet eljutnia az elhagyott hazába. Remélem sikerült megkeresni, aláhúzni a virágoknak a nevét. Most nézzük meg, hogy melyek voltak ezek a virágok, akik a mesében szerepeltek. Az első, ugye, a képről szerintem biztos megismertétek, a rózsa. Aztán a viola. A következő a százszorszép. Aztán következett a lília. Az estike, és ugye hát amelyik már nem a kertben volt, hanem az út szélén találkozott vele, ez pedig volt a Pittypang. Így van. Azért csoportosítottam külön őket, ha megnézitek, mert ugye a rózsa, a százszor szép, a liliom és az estike, ugye ezek voltak a panaszkodó virágok, akik irigykedtek a másiknak a tulajdonságaira, és ezért szerettek volna magukon változtatni. A viola és a Pittypang azonban nem, ugye ők nem panaszkodtak, bár a Pittypang csak elmondta azért a bánatát, de nem várta, nem kérte a tündértől, hogy segítsen rajta. Ugye mégis segített, hát majd ezt megbeszéljük, hogy miért is. Na nézzük akkor, hogy mit kértek a virágok szépen sorban. Meg is állíthatjátok a videót, és sorba vehetitek, megnézhetitek, elolvashatjátok, és utána pedig összehasonlítjuk, hogy mire is gondoltam én, vagy mit találtam én. Ha nem, akkor dolgozzatok velem együtt. Tehát a rózsa azt kérte, hogy a violának ne legyen illata, ugye? Tehát, hogy csak az ő illatában gyönyörködhessenek az emberek. A százszor szép töviseket szeretett volna, ugye, mint a rózsának, hogy ne szakítsák le az emberek. A lilium élesebb kardokat kért, és az estike pedig nem este, hanem reggel szeretett volna nyílni. Egyébként ez tényleg egy olyan virág, ami este nyílik ki, tehát az esti hűvösségben, és hűvösséget szereti. És miért volt szomorú a Pittypang? Itt is megállíthatjátok, elmondhatjátok, vagy elolvashatjátok a könyvbe. Hát nem láthatja soha többé már a régi hazáját. Ugye azt szerette volna, ha legalább a gyerekei eljutnának ide. Tehát mi volt a kívánsága? Így van, szárnyakra lenne szüksége. Így van. Ugye ezek a kis tollbóbiták tulajdonképpen ezek lettek a szárnyai, ugye, amit felkap a szél, vagy ha megfújjuk, ugye mi is, tehát kapnak egy kis légáramlatot, akkor szállnak a levegőben.
Kiírtam néhány kifejezést, amit esetleg magyarázatra szorul a számotokra. Ugye a zokon vette, az azt jelenti, hogy megsértődött, az alattvalója, az pedig szolgálja, ugye szolgálja, ugye rangban alatta lévő is szoktuk mondani. A könyv maradjon nyitva, és tegyétek rá a munkafüzetet, ahogy szoktuk órán is, ahogy szoktunk dolgozni, tehát maradjon nyitva a könyv, hogy segítsen a feladatok megoldásában. Először egy kis kiejtési gyakorlatot tartunk. A nyelvtan órán már oly sokszor emlegetett és gyakorolt a kiejtéstől eltérő írásmódú szavak olvasását fogjuk gyakorolni. Benne van a munkafüzetben, onnan is olvashatjátok velem együtt, és innen a képernyőről is. Tehát akkor kezdjük. Megkérdezte. Gyönyörködjenek. Látogatja meg. Meggyökereztem. Játszadozik. Megszitta, elkényeztetett, intézte, elmondták, elhatározta, tudjanak. Ezek voltak tehát a szavaink, ugye? Nagyon sok már ismert közülemet, sokat gyakoroltuk, írtuk már, mondtuk. Itt annyit jegyeznék meg, hogy a meggyökereztem, intézte, és az elhatározta. Ugye ezzel nem foglalkoztunk nyelvtan órán, de itt a Z helyett, ugye S-et ejtünk. De Z-t írunk, ugye Z-t írunk, és S-et ejtünk. Az ötödik feladatban kezdődik ugye a rövidített változattal dolgozók feladatai. Ugye itt azt kéri, hogy írd röviden a virágok alá, melyikük mit kért a tündértől. Ugye ezt már megbeszéltük, nagyon pici itt a hely, tehát leírni biztos, hogy nem lehet. Én esetleg azt javasolom, hogy a virágoknak a nevét azt odaírhatjátok alá. Ugye az első a rózsa, a második a lilium, a harmadik a viola, a negyedik a százszor szép, és az estike pedig az ötödik. Úgyhogy a hatodik feladattal folytatnánk. Karikázd be az igaz válasz, vagy válaszok betűjelét. Tehát lehet nem csak egy válasz, hanem lehet több válasz is, majd ezt eldöntitek. Tehát nem aláhúzni kell, hanem a betűjelét bekarikázni. Az A feladat. Miért haragudott meg a tündér a kerti virágokra? Itt megállíthatjátok a videót. Azért én elolvasom. Mert visszafeleseltek neki, mert elégedetlenek voltak magukkal, mert mindegyik irigyelte valamiért a másik virágot. Na most állítsátok meg, és döntsétek el, hogy melyikre, melyik igaz a mesére. És ha készen vagytok, én kettőt választottam. A B az egészen biztos, mert elégedetlenek voltak magukkal. Én a C-t is bekarikáztam, mert bár kimondva nem volt, de mindegyik virág irigyelte valamiért a másik virágot. Tehát, ha például a rózsára gondolunk, ott a viola illatát irigyelte. Ha liliomra gondolunk, az ugye kardokat szeretett volna, mint a kardvirág. A százszor szép ugye vagy töviseket szeretett volna, mint a rózsa. Az estike pedig nappal szeretett volna nyílni, mint a többi virág. Tehát valamiért irigykedtek. Ha csak a B-t karikáztad be, én azt is elfogadom,
mert ugye az irítség egyértelműen csak a rózsánál jelentkezett, tehát ugye azt, hogy most mindegyik virág irigy volt, az csak ugye egy hosszabb gondolkodás, vagy mérlegelés után lehet tulajdonképpen eldönteni. Nézzük a B feladatot, ez már a 79. oldalon található. Miért tett csodát a pitypanggal? Itt is háromból lehet választani. Az A, mert az ő kívánsága nem irigykedésből fakadt. B, mert a sárga pitypang volt a kedvenc virága. És C, mert megsajnálta a virágot, hogy idegenbe szakadt. És megint megállíthatjátok a videót, és döntsétek el, hogy melyik. Tehát az előtte levő betűt kell bekarikázni. És ha készen vagytok, az A és a C volt helyes, tehát az A, mert az ő kívánsága nem irigységből fakadt. És a C, mert megsajnálta a virágot, hogy idegenbe szakadt. Szerintem mind a kettő helytáll a mesénkben. Tehát, ha mind a kettőt bekarikáztad, akkor nagyon ügyes vagy, és jól dolgoztál. Hetedik feladat következik. Csoportosítsátok párokban, hát most párod nem nagyon lesz, legfeljebb anya, ha melletted van, de szerintem fog ez egyedül is menni, mert nem nehéz feladat. A szereplők tulajdonságait a számok segítségével. Indokoljátok meg a döntéseteket. 8 tulajdonságot láthatunk itt, tehát az 1-es a jószívű, 2-es irigy, 3-as szerény, 4-es csodatévő, 5-ös elégedetlen, 6-os rosszkedű, 7-es bánatos és a 8-as megértő. Csak számokat kell mellé írnotok, tehát tündér, pitypang, többi virág. Állítsátok meg a videót, és döntsétek el, hogy melyik tulajdonság melyik szereplőre illik. Lehet esetleg olyan is, hogy egy tulajdonság két szereplőhöz is írható. És akkor nézzük, ha elkészültetek, akkor nézzük a megoldást. A tündérhez került az 1-es, a 4-es, a 6-os és a 8-as. Tehát jószívű, csodatévő, rosszkedvű és megértő. A pitypanghoz került a 3-as, 6-os, 7-es, a szerény, a rosszkedvű és a bánatos, és a többi virághoz, a 2-es és az 5-ös, hát mert ugye ők irigyek és elégedetlenek voltak. Hogy ezek a számok, ha jól dolgoztál, akkor nagyon ügyes vagy. Ha esetleg a 6-ost nem írtad a pitypanghoz, az nem olyan nagy baj, tehát ha nem került egy tulajdonság két szereplőhöz, így is nagyon-nagyon ügyes volt ez, és szerintem nem volt annyira nehéz ez a feladat. A házi feladatnak azt adnám, hogy gyakoroljátok a mese kifejező szép olvasását. Szívesen veszem, ha esetleg hanganyagot is küldtök, ha tényleg begyakoroltátok is szépen meg az olvasás. Szorgalmi feladatként pedig olvassátok el a mese hosszabb változatát is, tehát el lehet olvasni a hosszabb változatot, illetve a szövegértést fejlesztő gyakorlatok munkafüzetünk 42. oldalán a Gyermekláncfű című olvasmányt olvassátok el, és oldjátok meg a hozzátartozó feladatokat. Ez a Gyermekláncfű, ez nem más, mint a pitypangnak a másik neve,
Tehát ebből a kis olvasmányból nagyon sok mindent megtudhattok még erről a vadon élő növényről, virágról. És az óránknak a végét pedig egy kis dalocskával zárnám, Vilus Vilmosnak a Pitypank című dalát hallgassátok meg, és ezzel búcsúznék is tőletek.